Így nézett ki még 2020 márciusában a Pécsi Klinikai Központ Szemészeti Klinikájának bejárata. Akkor koronavírus ellátó központot alakítottak ki, az év vége óta viszont már oltópontként működik. Amióta elérhetők a COVID elleni vakcinák, a Baranyai megyeszékhelyen zajlik az oltás. A napokban pedig elérték a 4 milliós beoltotti számot. 4-5 nappal ezelőtt valóban itt a Pécsi Tomály Egyetem Klinikai Központjában elértük a 250 000. Beadott oltást, a COVID elleni vakcina beadását. Ez egy mérföldkőnek számít így az oltóhelyünk szempontjából. Ez konkrétan 2020. december 31-én kezdődött, akkor volt az első oltási nap így a Pécsi Tomály Egyetem Klinikai Központjának a szervezésében. 2020. december 31-e óta oltunk, ami 386 oltási napot jelentett a mai napig, tette hozzá az elnök. Dr. Sebestyén Andor kiemelte, hogy minden hétköznap és hétvégén, illetve a legtöbb ünnepnapon is elérhető volt az oltás. Előfordult, hogy egy időben több telephelyen is végezték a vakcinázást a kollégák. Az egyik legnehezebb nap tavaly április végén volt, amikor közel 4000 ellenanyagot adtak be a szakemberek. Jelenleg pedig hétvégente zajlanak az akciónapok, amikor nem kell regisztrálni és időpontot sem kell foglalni. A klinikai központ elnöke hangsúlyozta, abban bíznak, hogy a jövőben minél többen oltakoznak. Akik már 4-6 hónapnál korábban vették fel az oltást, számukra egy erősítő booster oltást szükségeltetik, akár a harmadik vagy a negyedik oltás formájában. Nyilván a negyedik oltásnál az idősebb korosztály, ahol az immunrendszer már kevésbé működik annyira erősen, vagy éppen több kísérő betegséggel rendelkeznek, daganatos betegséggel rendelkeznek. Ott ez fontos azért, hogy a súlyos tünetek ne alakuljanak ki. A kórházi kezelés elkerülése érdekében mindenképpen szükséges a megerősítő oltás, emelte ki. A vakcinál jóval nagyobb az esélye annak, hogy minimális enyhe tünetekkel vészelik át a fertőzöttek a járványt. Hozzátette, hogy még mindig sokan, több millióan vannak azok Magyarországon, akik még az első oltást sem vették fel. Dr. Sebestyén Andor arra hívta fel a figyelmet, hogy ezzel ők nagy kockázatnak vannak kitéve, hiszen kórházba is kerülhetnek.